Toto je Máška moja pre teba. Minulý Máška moja, čím sa na teba 9. februára Máška príjeme o 10. pre teba s mojou mamou na taxi klubím ťa Máška moja. Neviem, či budete Máška moja, chvíľu Máška moja. Hátam mögött trailer, megyek haza vízzel, nyitott szemmel alszok, 64-en hajtok, hogy a külsőbe kell menni, ne mondja meg senki, mondjuk egy fenni. A manővet nem jelzem, elkopik az indexem. Ma este 2 meccsóval megyek haza, megszakadt a tréler, öreg taliga, a belső sávban várjon a magyar. Ez a csávó betág elé, amikor akar, a sprinternek az alja, lelóg az aszfaltra, a túlsúly 3 tonna, időzített bomba, az M0-ás elesve, hát bemegyek Pestre, a körúton áthajtok, csapok egy kis zajtot. Ma este 2 Belgióval megyek haza, megszakadt a tréler, öreg taliga, a belső sávban várjon a magyar. Ez a csávó betág elé, amikor akar. A sávokban marad már, hát egy ilyen dugót éjszaka, lenne a Gyuri a buliban, hát nehogy elém bevágjál, hát azt hiszed, hogy te vagy a király. Hát egy ilyen dugót éjszaka, lemérek oda a buliban, itt gurulnak mind a szomszédok, és mindenhol úgy javítások. Fénypadló fény, fénypadló fény, ezek a jogsindat euróról szerezték, a benzintúr meg tiszta vasanyag, számomra így magyar.